Sziasztok, én WCAT bűvész vagyok, és annak ellenére, hogy nem gyűjt össze 10 like a Dynamo trükkre, megmutatom nektek a magyarázatát. Kell hozzá két ugyanolyan és ugyanolyan színű lap, meg egy, hát mondjuk két fekete 4-es, az én esetemben, és egy piros jumbo. Ezt ide fölülre rakjuk, és amikor azt mondjuk, hogy megmutatjuk most a nézőlapját, akkor így megfogunk két lapot, de mögötte van ugye, hát így van a két lap, és azt mondjuk, hogy most lerakjuk a jumbót a nézőlapját, de közben a 4-es rakjuk le. Tehát pedig szintén két lapot veszünk fel, és megmutatjuk, hogy ez az én lapom, és az mögött volt ugye a jumbo, és azt rakjuk le. És utána mondjuk, hogy ez a tárúj, azt megcserélődött a két lap. Ennyi volt a magyarázata a Dynamo trükknek. Most még egy trükköt szeretnék nektek mutatni. Megkérjük a nézőt, és húzzon egy lapot. Mondjuk ő ezt húzza. És ez piros király. És mondjuk itt széteszem a lapot, széteszem a paklit. Ezt befordítom, és ide fölére rakom. Utána pedig megkérjük a nézőt, és szóljon, hogyha álljak meg. Mondjuk így emelem, és mondjuk azt mondja, hogy most álljak meg. Így megfogom, ezt így elveszem, ezt így rárakom. És ha most egy mozdulattal én felülre húzom a nézőlapját, akkor, hogyha minden igaz, itt van a kártya. Ennek a magyarázata nagyon-nagyon egyszerű. Annyi a magyarázat, hogy a néző ugye húz egy lapot, mondjuk ezt a kártyát. Fekete 8-as. Bárhol, az tök mindegy, hogy hol veszem el, hol felezem meg a paklit, ide berakja. Az viszont nem tök mindegy, hogy megtartom el a hidat. Szóval így előre semmi nem látszik, de közben itt van egy kis hidacska. Ilyen kis hely. Most utána szólunk a nézőnek, hogy szóljon, hogy mikor álljak meg. Kihúzom. Ezt most ide le. Ezt ide kihúzom. És mondjuk azt mondja, hogy most. Akkor ezt így félbevesszük, de fontos, hogy ott vegyük félbe, ahol a lap van. És ugye az is fontos, hogy így rakjuk le, hogy mindig az a lap, a nézőlapja legyen felül. És akkor színezzük egy kicsit, hogy felülre húzza a lapot, egy mozdulattal, és itt is van a lapja. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, like, és iratkozzatok fel. Köszönöm, sziasztok!